mint a leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hall a nagy világ. Mint porba hullott mag, mi többé nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok leszünk mi is nélküled. S bár a lényeget még nem értheted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Itt vagyunk, tiltakozunk. Tiltakozunk a romlott és gátlástalan szocialisták ellen, tiltakozunk a nemzetgyalázás és a pofátlanság ellen. Vajon miért éppen ma kell meghívni egy ilyen magyar gyűlölő politikust, aki megveti a székelységet és gáncsolja, aláássa a székely autonómia törekvéseket? Én úgy gondolom, kedves testvéreim, hogy nincsenek véletlenek. Nincsenek véletlenek, mert egyes baloldali körök érzik, tudják, hogy most végre kezd összekapaszkodni a nemzet, függetlenül a politikai pártoktól, a politikai nézetektől, hiszen mindenki felfogta, és sokak tudatába elérte az a gondolat, hogy csak összekapaszkodva tudunk térni az elszakított régiókban megmaradt magyarjainkért. Mi délvidékiek sem feledkeztünk meg a székely testvéreinkről. Ezen a héten Száva István képviselő úróiknak köszönhetően mi is kitűzhettük Szabadkán, a város központjában a székely zászlót.